Hatalmas a dugó a harmadik kerületben. Nem csak a helyiek, de a környező településekről érkezők miatt is rengeteg kocsi vesztegel a sorban a reggeli és a délutáni csúcsidőszakban. A Budapesten élők közül 10-ből 6 ember használja a tömegközlekedést. Az agglomerációban élők közül azonban 10-ből csak 3 ember ül vonatra, buszra vagy használja a HÉV szerelvényeit, ha iskolába vagy munkába indul. 2010 óta 1 millióról 1 250 000-re nőtt, tehát 250 000-val megnőtt az autók száma a központi régióba, és ez a növekmény ez szinte kizárólag az agglomerációs gyűrűből származik, tehát jelentősen nőtt az autók száma. Ennek nyilván oka a kiköltözés, és nyilván oka az, hogy a jövedelmek növekedésével egyre több család engedheti meg magának akár az első, akár a második, sőt néha még a harmadik autót is az agglomerációs övezetekben. Ez okozza a közlekedési fennakadások jelentős részét Budapesten. Az agglomerációból érkező autósok átlagosan 37 percet ülnek a dugóban reggelente. A Budapesti Fejlesztési Központ vezérigazgatója azt mondta, az ingázók számára a kötött pályás közlekedés valós alternatívát jelenthet az autóval szemben, de ehhez nagy beruházásokra van szükség. A Zsámbéki medence irányából is rengeteg autós érkezik a városba, ami nem csak a dugókat növeli, de így a hegyvidéki utakra is óriási terhelés nehezedik. Ezen a területen elsősorban a buszközlekedés fejlesztése a cél. Pokorni Zoltán polgármester úrral és a Győri Otiliával, a budakeszi polgármesterrel közösen ültünk le néhány héttel ezelőtt budakeszi országgyűlési képviselőivel együtt, és végignéztük a lehetséges fejlesztési opciókat, megoldásokat. Ez alapján egyértelműen az látszik, hogy budakeszi felől a buszközlekedést fejleszteni kell. Ma, amikor dugó van a budakeszi úton, akkor a buszok is a dugóban állnak sokszor, főleg budakeszi belterületén, de részben Budapesten is. Tehát a célunk az, hogy végig buszsáv legyen, ahol ez szükséges, és megpróbáljuk az autósokat már budakeszi külterületén arra csábítani, hogy tegyék le az autójukat, és inkább váltsanak buszokra. Ezzel jelentősen csökkenne az autóforgalom. Főszezonban, vagyis az év egyre nagyobb részében óránként átlagosan 900 turista megy fel a Gellérthegyre, a Citadellához, személyautóval vagy főleg autóbusszal. A nem éppen környezetbarát látogatók által hátrahagyott, azaz elszórt szeméthegyeket ugyan nehéz csökkenteni, de legalább a szén-dioxid és decibel terhelést mérsékli az a terv, amely egy siklót álmodott meg a Gellérthegyre. A főváros igazából azért állt bele ebbe a történetbe, mert ezek a turistabuszok nagyon jelentős légszennyezést okoznak, illetve élhetetlenné teszik a környéket a lakók számára, tehát valamilyen megoldást kell találni, és a sikló lehet egy ilyen megoldás. Nem eltagadva, hogy ennek egyébként vannak környezeti kockázatai, tehát járfakivágással meg kell nézni, hogy nem érint-e mondjuk termálforrásokat magának az alagútnak a kiépítése, stb. De hogyha ez ott helyben gyakorlatilag megfizeti az ökológiai kockázatait, és cserébe azt mondhatjuk, hogy a turistabuszok mostantól nem mehetnek fel a Gellérthegy tetejére, illetve ennek a bevételeit arra tudjuk költeni, hogy egyébként zöldfelületfejlesztéseket tudjunk belőle csinálni, akkor ezt a fővárosi önkormányzat jelenleg egy megfontolandó dolognak tartja. A Gellérthegyi sikló ötletét az előzetes jelzések alapján a kormány is támogatná, ám a részletekről az emberek, az ott lakók véleményét is kikéri a fővárosi önkormányzat. Ennek a nyomvonala nagyjából úgy néz ki, hogy a Rácfürdő mellett keletkezne egy gyalogos alagút, ami a hegyalja utat színben átszeli, tehát a szint alatt. És hogyha valaki átmegy azon az alagúton, akkor megérkezik egy barlangba, ahol felszáll a siklóra, és ez a sikló nagyjából alagútban megy az Orom utcáig, tehát mondjuk annak a 300 méteres hossznak az egyharmadát alagútban teszi meg. Majd az Orom utca után kiérkezik a felszínre, és ott átkerül lábakra, és a lábakon lévő sinen nagyjából a mostani turista parkolóig megy. Ez egy egyenes vonal. A szakértőtől megtudtuk, hogy a sikló megépítéséhez még egy feltételt meg kell teremteni, egy megfelelő autóbusz parkolót kialakítani a közelben, ugyanis azt senki sem szeretné, hogy a beruházást követően a Citadella után a Tabánból csináljanak autóbusz parkolót az ideérkezők.